Csoma testvéreim, ebbe a videóba hoztam egy Star vendéget, aki beleköszön. Csoma, Csenge vagyok. Ő Csenge, és ő találta ki ezt a játékot, és mindjárt megfulladok, de amúgy nem, mert már nem. Mindegy, tűzszentélyek adtam, de helyette köhögtem. És most játszani fogunk egy, Csenge mindjárt bemondja. Mondd még egyszer. A majmos játékkal fogunk, és a következő videóban, skacok, egy Kicke the Baby 2 playeres obi. Igen. Úgyhogy sok sikert nekünk. Iratkozzatok fel rám, légy szíves, hogy ne 90 feliratkozom legyen, hanem 91. Nagyon köszönöm. Igen. Lehet, hogy videóban is most szerepelni fog, nem én döntöm el, hanem a kis videósunk. Igen, én döntöm el. Na mindjárt most el kell búcsúznom tőletek, mert mindjárt vége a videónak. Szóval csoma testvéreim! Csoma!